Kom nem. Most jött. Jó, mi van nálatok? Bizony. Tényleg. Én tudok adni egy ajándékot. Na, adjál. Mit? Egy kedvenc számot. Nekem is, én is elvárom az ajándékot. Jaj. Itt a csajt. Itt csajt, ne. De. Hajá. Szia. Mi van fegyver, te? Mi? Van fegyvere? Basszuk el! Basszuk el! Jó, elítjük. Ugye, leütöm. Nagyon jó kocsi. Ott van. Te. Hoppá. Hát Vissza. mit lősz? Buta vagy? Elbasztad. Igen. Elbaszta geci. Jaj, meghalt. Egyszerre. Jó, majd jombor. Tényleg hestás. Neked muszáj. Jombor. Jó napot! Szép napot, hölgyem! Jelzett a telefonom, forró anyukák 50 méteres körzetben. Maga lenne az? Szép napot, hölgyem! Akkor téves. Hölgyem, elnézést, mondhatok Jó magának napot egy kívánok. ríz szöveget? Én is ezért jöttem. Ha nekem a lakásomban valamelyik szoba lehetne, a pince lenne, mert megtömnék magát gyerekekkel. De most ah! Jöttem és azt írja, hogy... Leave me like one Jesus. You take me there. Geci. Most már 10. Gyere, Mi van? Honba gyere. Nem, valamit fogsz csinálni. De kutya vagy. Na, és megfogtam, és ezzel elhajtottam. Most Apád! Megöli! Vodkát! Megölted! Nem, még mozog, még jel. ezzel megfogtam, és elszaladtam. Ne menj el. Vodkát! Gyere vissza, film. Úgy Gézen? Anyád, le ne szólj, puszi gyerek! Mi a fasz? Üssétek el, üssétek el! Buzik. Üssétek már el, geci! Elütöttem, mi? Ne engem! Csinál. Basszátok szét! Én elütöttem a Gézet kétszer. Írd, baszom azt! Basszátok már! Jó! Jó, még menjél rajta 3-szor! Mi a geci? Álljon fel a karakterem! Csak álljon fel a karakterem! Elbasszad, Jó, csak nyomorú. vodkát. Jó, most lép, most ki fog lépni, tesó. Apád, meghaltam! Nagyon szép. Megölte. You take me the risk. Megölte. No, uram. Rakja fel a kezét. Érintse meg az orrát. És nyert egy új motort, az a motor a magáé. Hú. Igen. A motor a magáé. És Nyert egy új motort, emiatt. teremben. És emiatt. Most. Gyere. Szerintem van. Büdös nyomorék. De itt direkt belém jön ez a nyomorék, ezt még fel is borultam. Gratulálok, büszke lesz magadra. Boríts vissza. Ment az árokba a kutya. Én már nem borítalak vissza. Ember, boríts vissza. Szerelés. Persze, vámodj. Gyere, szállj be hozzá. Ez a buszival. Rúgd le a motorról. Rúgd le a motorról. Vajni, gyere fel. No, rak fel a kezdőt most azonnal. Fegyver van rá tartva. És két viccet. Amúgy tényleg jó az a motor. Part 2 is jó. Buzi gyereket, bazzeg, mindig kiraboljuk. Bajni, hogy nyomtam már? Dara ATM van, nincs, azt elhajtom. Ebben felgondolta a buzi bányi magát. All my jobs was crib, they left the jewel in the jacuzzi. 2000 baby, this the perfect storm.
Oh, gyere. Ja, már két motor van. Két motor van, nem jól csinál. Unlucky. Ott van, szembe. Kettő halt. Halt. De még van egy valahol. Milyen számot? Hát a kedvenc számot, a kellemetlenségekért. Hasonló mondom. TES! Úristen! Sikerült? Sikerült! Csak gyere! TES! Én Gyere vissza! Eltöm! Most halsz. Megválaszolja. Jó van, ezt most fizes ki! Most miért kellett belém jönni? Na akkor álljál meg, fegyverrel áttartva. Menjél. De most komolyan. Fegyverrel. De amúgy igaz. Szállják. Ja. Rá se látok olyan szerint az autót. De nem baj. De nem megyek el, csak főszöldöd minket ez a pozitív akkor. Amúgy, de... Na, menjél oda. Szállj ki feltett ezekkel. Na, Hát a kérdés. Szállj ki. azaz. Másik is. Igen. Ő is. Azaz. Hát csak tippelj. Ide jövök az úrhoz. Ezt nem tudni kell. Elkezdem átkötni a ruházatát. Jó, ne Tényleg? fusson! Ott a pancsa. Csináld! Mit csinálsz? Gyere vissza. Halljál, de Álljál meg. Ne rob... Menj már onnan. De halljál, Ide jövök, ne lefogom, elkezdem a ruházatot átkutatni. Taknál $3000, azt elveszem. Halljáltad? És kaják ezért kellett futni. Amúgy tényleg, Tényleg. emiatt. Dokumentum. Hát, sajnálom. Cseréltünk ott. Nézzél bele. Nem cseréltünk. Hallod, Domó? Az a helyzet, uram, hogy látja azt ott mögötte ezt a kordont? Abba ott megfogtunk és így elfutottunk vele. Szép volt. Lő! Jó, lőjük ki. Jó, lőhetjük? Jó, egy behal. Jó, egy hal. 2 hal. Ne, kilábazott. Megölt. Jó. Itt van, de nagyon hátszés, szóval neki el lehet. Na bassza meg, custom draw-ot akartunk nektek hozni, bazd meg, csak közben volt egy rablás, kirablás. Egy custom draw, egyedi draw. Tiétek? Nem veszük, de Függőséget nem okoz függőséget, és mindent kopra felbasz. De ugye most nem hoztuk, de ennyivel érjetek be. Egyébként... A kurva miért? Na, nem vesünk. Nem sértésre mondtam, mert haragudni fog. Nem. Ők búzi úgyse sértődik meg. Jaj, Veri a faszát. háborúból. Fortnite-os pornót néz. Na, azt szeretném, nem? Olyan hiperaktív vagy az. Azt mondom. Add rá, hiányom. Akkor van egy ötletem, hogy ennyi csak ezt. Gyere ide.
Ugorjunk! Na? Ledobtam. Na, pont Ledobtam. erre akartam én is beszélni nektek egyébként. Várjál, akkor át tudjam applikáción fogni? Ilyen hoztak te állat. De te fonsz! Körülbelül az. Lukás Balázsi. Az meg az, hogy milyen nagy lenézéssel mondta, hogy mit csinálsz? Yes. Azt mondani, Amúgy igen, amikor megreagja a papus. Mit csinálsz? Így bazeg, hogy meglepődött már szabálykönyv geci, mert autót lopunk, csak azért, hogy haza tudjunk jutni valahogy. az mint egy strébe gyerek az iskolában, ez szívpasz elkapta. Mit csinálsz? Fogyatékos haza. Minden valami balfasznak. Amúgy igen. Mit csinálsz?